Kegyelem néktek és békesség a mi Urunktól, a Jézus Krisztustól. Amen. Ünneplő gyülekezet, szeretett testvéreim, hallgassátok meg a 102. Zsoltár néhány versét köszöntésképpen. A nyomorult imádsága, amikor elcsügged, és kiönti panaszát az Úr előtt. Hallgasd meg, Uram, imádságomat, jusson hozzád kiáltásom. Ne rejtsd el előlem orcádat, ha szorult helyzetben vagyok. Fordíts füledet, ha kiáltok, siess, hallgass meg engem. Indulj irgalomra Sion iránt, mert ideje, hogy megkegyelmezz neki. Itt van már az ideje. Még a köveiben is gyönyörködnek szolgáid, a porán is szánakoznak, félik majd, Uram, nevedet a népek, és a föld királyi dicsőségedet, amikor felépíti Siont az Úr, és megjelenik dicsőségesen. Törődik a gyámoltalanok imádságával, nem veti meg imádságukat. Meg kell ezt írni a jövő nemzedéknek, hogy dicsérje az Urat, az újjáteremtett nép, mert letekintett az Úr a szent magasságból, lenézett a mennyből a földre, hogy meghallja a foglyok sóhajtását, és megszabadítsa a halálra ítélteket. Hirdessék az Úr nevét a Sionon, és dicséretét Jeruzsálemben, amikor összegyűlnek a népek és országok, hogy az Urat tiszteljék. Ámen. Ünneplő gyülekezet, szeretett testvéreim, nagy szeretettel köszöntelek benneteket innen a távolból, de mégis közelvalóká lettetek számomra, és egy láthatatlan Krisztus gyülekezeteként vagyunk jelen. Fogjuk kezünkbe a zsoltárainkat, és a 23. zsoltárt keressük ki, annak is énekeljük az első versét. Így kezdődik: az Úr én nékem őriző pásztorom. Semmi
dicsérjük tovább az élő Istent a 294. dicséret éneklésével. A 294. dicséret így kezdődik: Jézus, vigasságom, esdekelve várom áldó szavadat. Énekeljük mind a 3 versét. Isten igéjét hívjuk segítségünkre, lelkünk épülésére, hitünk erősödésére. Isten igéje ma a Jeremiás könyvének 33. részéből szól hozzánk. A 33. részének olvasom az első 13 versét. Tehát otthonainkban is, hogyha szeretnénk kikeresni, akkor a Jeremiás könyve 33. része, és annak is a 1-től 13. terjedő verseiben ekképpen. Másodszor is szólt az Úr igéje Jeremiáshoz, amikor még fogoly volt a börtön udvarában. Ezt mondta az Úr, aki a földet megalkotta, az Úr, aki azt megformálta és megerősítette. Az Úr az ő neve. Kiálts hozzám, és válaszolok. Hatalmas és megfoghatatlan dolgokat jelentek ki neked,
amelyekről nem tudhatsz. Mert ezt mondja az Úr Izrael Istene e város házairól, és Júda királyi palotáiról, amelyeket leromboltak, hogy felhasználják az ostromsáncokat, és fegyverekkel szemben azok, akik harcba bocsátkoztak a káldeusokkal. De csak a lángoló haragomban megölt emberek holttestével lett tele a város, mert elrejtettem arcomat azelől a város elől sok gonoszsága miatt. Én majd bekötözöm, és orvoslom sebeit, meggyógyítom őket, és megmutatom nekik, milyen kincs az igazi béke. Jóra fordítom Júda és Izrael sorsát. Újjáépítem őket, hogy olyanok legyenek, mint régen. Megtisztítom őket minden bűnüktől, amelyeket elkövettek ellenem. Megbocsátom minden bűnüket, amelyeket elkövettek ellenem, amikor elpártoltak tőlem. Ez a város hírnevet, örömöt, dicséretet és tisztességet szerez majd nekem, a föld minden népe előtt, ha meghallják, hogy mennyi jót teszek velük. De rettegni és reszketni is fognak, ha meglátják, mennyi jót és milyen békességet adok nekik. Ezt mondja az Úr erről a helyről, amelyet ember és állat nélkül maradt pusztának mondtak. Júda városairól és Jeruzsálem utcáiról, amelyek lakatlan pusztasággá váltak, ember és állat nélkül. Felhangzik még a vidám örvendezés hangja, a vőlegény és a mennyasszony hangja, és azoké, akik így énekelnek. Adjatok hálát a seregek urának, mert jó az Úr, mert örökké tart szeretete. Hálaadó énekkel jönnek az Úr házába, mert jóra fordítom az ország sorsát, és olyan lesz, amilyen régen volt, ezt mondja az Úr. Ezt mondja a seregek ura, ezen az ember és állat nélkül maradt puszta helyen, és ennek minden városában fognak még pásztorok tanyázni, akik nyájakat legeltetnek, a hegyvidék, az Alföld és a délvidék városaiban, Benjamin földjén, Jeruzsálem környékén és Júda városaiban átmegy még a nyáj a számadó keze alatt. Ezt mondja az Úr. Eddig Isten igéje, szeretett testvéreim, hajtsuk meg fejünket otthonainkban, és imádkozzunk eképpen. Szerető Isten, köszönjük, hogy még tart a kegyelem ideje, hogy még van hozzánk szavad, hogy itt szólhat az íge ilyen formán, és ez nagy kegyelem. Köszönjük, hogy az egész életünk megváltozott, teljesen fölfordult, és hogy most ebben a nehéz, zűrzavaros, nyomorúságos időkben, hogy van reménysugár az igén keresztül, hogy nem vágtak el minket tőled. És olyan jó, hogy nem csak egyedül, hanem egész közösségben, testvéri közösségben összejöhettünk a te imádásodra. Arra kérünk, hogy te ismered a szíveinket, ismered a értelmünket, ismered a helyzetünket, hogy pontosan azt mondd el most nekünk, amit te szeretnél. Adj nekünk halló füleket, és nyitott értelmet, szívet, hogy valóban meghalljuk, hogy mi a te akaratod életünkre nézve. Jézus Krisztusért hallgass meg minket. Ámen. Ige hirdetésre készülődve
énekeljük a 163. fohászunknak első versét. A 163. fohászunk első verse így kezdődik. Örvend mi szívünk, mikor ezt halljuk, a templomba megyünk, hol Úristennek szent igéjét halljuk. Szeretett testvéreim, mai központi igénk írva található a fölolvasott részben, a Jeremiás 33. részében, annak is a 11. B felében. Adjatok hálát a seregek urának, mert jó az Úr, mert örökké tart szeretete. Amen. Kedves testvéreim, áldást és békességet kívánok mindnyájatoknak, és így legelején mindig azt szoktam mondani, hogy örüljetek, mert Isten szeret benneteket, azért, mert Istennek egyedi alkotásai vagytok. És ma azzal a különbséggel vagyunk, hogy nem lehetünk fizikálisan együtt, azzal az élménnyel, hogy Isten belátogat otthonainkba. Belépett, hogy beül a kanapéra, beül a konyhába egy székre, a főhelyre, és akar beszélgetni velünk, a lelkünkre akar beszélni. Szeretett testvéreim, tart még a bőjt, és most nem is az a kérdés, hogy most én akarok-e bőjtölni, hanem az a kérdés, hogy most már tart a bőjt, sőt, több mint 1 éve, és ha akarom, ha nem. Hogy miről is fog szólni ez a mostani bőjtünk, vagy miről is szól ez a 1 éve tartó bőjtünk? Az, hogy van távolsági bőjt a családtól, a barátainktól, a gyülekezettől. Szinte érezzük, hogy hogyan megremegtet bennünket ez a bőjt, hogy milyen szenvedés az, hogy nem tudunk találkozni a szeretteinkkel. Ez a ölelés nélküli bőjt is, hogy eljött az idő, amikor nem tudjuk megölelni szeretteinket, nem tudjunk közösen együtt ünnepelni, nincsenek ott a vacsorák, az ebédek, tehát ez egy szerettek nélküli bőjt is egyben. És ugyanakkor a bőjt, ez a bőjti időszak elveszi számunkból a nevetést, elveszi számunkból az örömet, sőt, szenvedésé, próbatétellé vált, heti tesztelés, közben elhalálozások, barátaink, családtagjaink halnak meg, először az idősebb korosztály, és most pedig halljuk, hogy a fiatalabb, sőt, egyre több gyermek van a kórházakban, a lélegeztetőgépeken. Kedves testvéreim, a múlt héten ez az ige szólított meg, és ahogyan fölolvastam, bearanyozta a szívemet, és ezt a különleges igét szerettem volna továbbítani számotokra, és hiszem azt, hogy ez egy Istentől jövő ige, és hogy én most mint csak egy olyan személy vagyok itt, egy lelkipásztor, aki közvetítem nektek Istennek élő üzenetét, igéjét. De kezdjem a legelején.
Júda egy kiemelkedő prófétájáról van szó, többek között Jeremiásról. Jeremiásról hallottunk, ahogyan szolgál Istennek, és szolgál Isten népének is. Egy dolog volt rá jellemző főképpen, hogy siratja a tévútra tért népet. Jeremiás volt a világító fákja, leleplezte Júda népének bűneinek sokaságát. Isten igéjén keresztül világosságot hozott számukra. Jeremiásról annyit tudunk még, hogy Hilkiá fia, neve jelentése több is van. Jahve fölemel, megalapoz. Apja lévita volt, a lévitai papság tagja volt, egy kis faluban élt, 5 kilométerre tehető Jeruzsálemtől. Hogy Jeremiás mikor is szolgált, hogy tudjuk időrendbe is betenni, Jósiás király uralkodásának 13. évétől egészen a Jeruzsálemnek a fogságba viteléig, a lerombolásáig. Ez az időszak Krisztus előtt körülbelül 627-től Krisztus előtt 586-ra tehető. Erre az időszakra, hogy mi is volt a népre jellemző, akkorról beszélünk, Krisztus előtt 627-től 586-ig bálványimádás, sötét cselszövések ideje. És eközben egy gyermek lép a trónra, 8 évesen, Jósiás, és aztán uralkodása ideje alatt, ami 31 esztendőre tehető, biztonság, aránylagos biztonság honol a nép között. Eltávolítja a bálványokat, és előkeresik mózesi törvényeket, megtalálják, és egyetlen egy cél lebeg a szeme előtt, hogy az emberek szíve is megtisztuljon, hogy visszatérjenek az Úrhoz. Mennyi minden kicseng Krisztus előtt 600 évvel és a mostani időszakkal. Annyit tudunk már az előző részből, hogy a babilóniai király már körülzárta hadseregével Jeruzsálemet, és valójában Nebukadnesszer le fogja rombolni a várost, fölperzselik a házakat a nép bálványimádása miatt. Izrael és Júda fiai mit is tettek? Ifjúságuktól azt tették, amit rossznak lát az Úr. Istent is föl lehet ingerelni, és hallani fogjuk, hogy miért is lehet Istent fölingerelni. Beszennyezték a templomot förtelmes bálványaikkal, és most figyeljünk, és a Ben Hinnom völgye mészárszékké vált, ahol az emberek feláldozták fiaikat és leányaikat a Moloknak, a bálványisteneknek. Isten az ember bűnét utálja. Nem maradhat következmények nélkül. Jeruzsálemet az idegenek, a babiloniak elfoglalják és elpusztítják. És ami következik? Következik a fegyver, az éhínség, a dögvész. És ebben a szakaszban szól az Úr Jeremiáshoz. Szól az Úr igéje, hogy vegyen szántóföldet szülei lakóhelyén, abban a kis falucskában, amit úgy hívnak, hogy Anatót. Egy ilyen körülmény közepette Isten igéje arra biztatja Jeremiást, hogy vegyen szántóföldet. Ebben a kilátástalanságban, mikor minden elpusztul, és akkor az Úr azt mondja az előző részben, fognak még házat venni, szántóföldet és szőlőt venni ebben az országban. Szeretett testvéreim, mi az, ha nem ez egy fénysugár? Hogy amikor Isten a benne hívőkhöz mondja, hogy van kiút a nyomorúságból, hogy vegyél földet, mert fognak még szántani.
Hogy mit jelent ez? Ez azt jelenti, szeretett testvéreim, hogy Isten jóra fordítja a sorsukat. Isten ezt az ígéretét betartja, akkor is, és ma is, hogy hűséges lesz, és ami jót ígért, az betartja. Cseri Kálmántól olvastam, hogy mi bizonyosak lehetünk abban, hogy életünket egész évben szemmel tartja Istenünk. Milyen szép megállapítás, hogy szemmel tart minket Istenünk az egész év folyamán, és hogy Istenünk nem szunnyad el, őrizünk, és tudhatjuk, hogy nem csak a magunk erőfeszítésére kell hagyatkozni, hanem miközben becsülettel végezzük munkánkat, számíthatunk Isten áldásaira. Szeretett testvéreim, ez az állapot, amiben vagyunk, senkinek nem kell elmondanom. Mindenki jól érzi a saját maga bőrén. És az akkori embereknek, és ma is szól Isten. Ez a helyzet kicsit hasonlít, hogy akkor is szólt Isten Jeremiáshoz, és hogy ma is szól hozzánk, otthonainkban, csendességeinkben, ige olvasás közben, vagy igére figyelés közben. Jeremiás fogoly, ott van a börtönben, ott van a börtön udvarában, és akkor, hogy mi a párhuzam? Hogy mi is foglyok vagyunk. A vírusnak a foglyai vagyunk, korlátozott a szabadságunk, és hogy mi a döntő ebben a pillanatban? Az, hogy Isten nem rejti el magát, hanem szól. Jeremiásnak is szólt Isten az igéjén keresztül. Először bemutatja önmagát. Azt mondja Isten magáról, én vagyok az Úr, aki a földet megalkotta. Az Úr azt megformálta és megerősítette. Tehát Isten az, aki a földet megalkotta, és benne az ember, engem is, és téged is. És most Isten felszólítja Jeremiást, de beleélhetem én is magam, hogy most nekem szól az Úr, és ezt mondja, kiálts hozzám, és én válaszolok. Hatalmas és megfoghatatlan dolgokat jelentek ki neked, amelyekről nem tudhatsz. Isten azt mondja tovább magára, hogy elrejtette orcáját a város elől, Jeruzsálem elől, hogy miért? A sok gonoszsága miatt. És itt az ítélet, testvéreim, az a szerencse, hogy nem végtelen hosszú ideig tart, hanem véges, ideiglenes, hogy lejár az ítélet ideje, és mostantól kezdve Isten, mint gyógyító orvosként mutatkozik be. A 6. versben azt olvastuk, hogy sebeket gyógyít, bekötöz, orvoslom bajait. És szeretett testvéreim, látva a statisztikákat, és látva a sok nehéz helyzetet, azokra az embereket gondoljuk el, akik panelházakban laknak, bezárva, de sokan másokat is, hogy igenis van betegség, hogy betegek vagyunk, hogy van lelki és testi betegségünk, és szükségünk van a gyógyítóra, szükségünk van az orvosra, aki bekötözi a sebeinket. Isten az egyedül, aki jóra tudja fordítani Júda és Izrael sorsát. Azt mondja, újjá építem őket, olyanok lesznek, mint régen. Olyan jó volt ezt olvasni, hogy újjáépítem őket, hogy olyanok lesznek, mint régen. Mit csinál Isten az elpártolt népével? Megtisztítja fiait minden bűnüktől, megbocsát nekik, és fölemeli őket. És akkor tovább olvastuk Jeruzsálem hírnevet, örömöt, dicséretet,
és tisztességet szerez majd Istennek a föld minden népe előtt. És egy gyönyörű kép bontakozik ki előttünk, a vőlegény és a mennyasszony képe. És az ő ajkukról hangzik föl az ének, mégpedig a vidám ének, hogy adjatok hálát a seregek urának, mert jó az Úr, mert örökké tart szeretete. Milyen jó lenne, ha mi is ide el tudnánk érkezni, hogy mi is tudnánk vidám énekszóval dicsérni a seregek urát, azért, mert jó, mert annyi jót megtapasztaltam már életemben, annyi mindenben megsegített már, és hogy ő hűséges hozzám, akkor is, ha én hűtlen vagyok, és hogy a szeretetével körülfog, átölel. Kedves testvéreim, még tart a böjti időszak, és Csókai András doktor úrtól, a világhírű sebésztől, aki természetesen nemzetközileg elismert, nem kell, hogy mondjam, tőle hallottam, a Bibliából idézett, a Róma 8:28-ból, van, akik már fejből is tudják, és már lehet, hogy fölcsillan a szemük. Azok, akik Istent szeretik, minden javukra van. És akkor kérdezik tőle, hogy hogyan lehet ezt az igét ilyen örömmel mondani, hogy akik Istent szeretik, azoknak minden javukra van. Hogy javunkra lesz a bezártság, a szenvedés, a halál, a szabadság hiánya, a normális élet, a barátaink eltávozása, családtagjaink elvesztése, a szenvedés. Hogyan fog mindez a javunkra szolgálni? Szeretett testvéreim, a választ így tudtam megfogalmazni, csak egyedül, ha hittel elfogadjuk. Hogy miért? Azért, mert most Isten mondja ezt nekünk, hogy akik Istent szeretik, azoknak minden javukra van. Te elhiszed ezt, szeretett testvérem, Istentől, aki mondja neked? Olyan jó lenne, hogyha ezekben az időkben valóban tapasztalnánk, hogy Isten szent lelke jelen van, és a mostani erőtlenségeinkben segít. Forduljunk hozzá bizalommal, mert a lélek esedezik érettünk, kimondhatatlan fohászkodásokkal. Nagyon ideillik végezetül, aranyszájú Szent Jánosként ismerjük, hogy mit tehetünk meg így böjt idején. Ő azt mondja, így böjtölj. És akkor van öt ilyen segítség. Első a láb. Böjtölj a lábaddal, ne járj a bűn útján, keresd a keskeny utat, amin Jézus vezet téged. A szem. Böjtölj a szemeddel, és ne nézz bűnös dolgokat, hanem Jézusban gyönyörködj. A száj. Böjtölj szádaddal, és ne kritizálj, inkább dicsérd az Urat. Kéz, böjtölj füleddel, most a kezet mondom, böjtölj kezeddel, és csak a jót tedd, és aztán a legvégén a fül, böjtölj füleddel, ne figyelj a pletykákra, hazugságokra, hanem hallgasd Isten hangját. Szeretett testvérem, ne feledd el, Isten ma is szól igéjén keresztül hozzánk. A mi dolgunk az, hogy figyeljünk a szavára. És aztán, hogyha valamit megértettünk a szavából, hogy akkor azt cselekedjük meg. Én hiszem azt, hogy Isten gazdagon megjutalmaz minket mennyei tárházából. Így legyen. Amen. Csendesedjünk el, és imádkozzunk. Köszönjük, Urunk Istenünk, hogy Te minden helyzetben tudsz hozzánk szólni. Hogy tudsz hozzánk szólni most így a
világjárvány idején is, és hogy Jézus Krisztus által, ahogyan megígérted, hogy nem hagysz el minket életünk során egyetlen egy napon keresztül sem, hanem fogod a kezünket, és hogy mutatod azt, hogy hova lépjünk, és nem előre valamilyen távlatokat látunk most, hanem egy-egy lépéseket, egy-egy lépést, amikor Jézusnak a nyomdokaiban lépegetünk. Köszönjük ezt a reménysugárt, hogy Jézus Krisztusban adtad számunkra a világ világosságát, és hogy vele együtt mi sem lehetünk a sötétségben, mi sem lehetünk a reménytelenségben. Köszönjük azt, hogy ezt a kincset, ezt a fölfedezést, a te szeretetedet nem csak magunknak tartogathatjuk, hanem másoknak is elmondhatjuk az örömhírt, az evangéliumot. Urunk Istenünk, fogd továbbra is a kezünk, és add a kimenekedést, a szabadítást ebből a nyomorúságos helyzetből. Te légy továbbra is a legnehezebb helyzetbe lévőkkel, a haldoklókkal, a beteg ágyon fekvőkkel, és légy azokkal, akik segítik ezeknek az embereknek talán a utolsó perceiket, és ugyanakkor add azt, hogy minél többen visszatérnének az otthonaikba, családtagjaik, szeretteik köré. Így hallgass meg minket, adj nekünk békességet szívünkbe. Ámen. Köszönjük, hogy még csendben imádkozhatunk néhány másodpercig. Köszönjük, Úr Jézus, hogy Te tanítasz imádkozni a Te szavaiddal is. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy itt a földön is. Mi mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Ámen. Fölhívom a testvérek figyelmét az adakozásra, jobb adni, mint kapni. Hirdetem még a testvéreknek a ránk következő alkalmakat, ha Isten is úgy akarja, csütörtökön megtartjuk a bibliaórát esti 6 órakor videó messenger formában. Kérem a testvéreket, akár privát üzenetben is, hogy ha vannak imakéréseik, akkor küldjék el. Hirdettem még a gyülekezetnek, hogy mához egy hetire istentisztelet lesz, így a szokásos formában 10:30 órai kezdettel. Fölhívom még a testvérek figyelmét, hogy így március vége felé, hogy népszámlálás van, és hogy minél többen töltsük ki az íreket, és valljuk meg azt a hovatartozásunkat, akár a magyarságunkat, vagy ha szlovák vagyok, református. Ne feledjük el, hogy nekünk reformátusoknak a reformátusság érték. És ugyanakkor, ha van valakinek dilemmája az, hogy oltás vagy nem oltás, forduljon hozzám bizalommal, telefonon keresztül is beszélgessünk, hordozzuk egymást így is szeretetben. Végezetre a testvérek keressék elő a 395. dicséretünket. A 395. dicséretünk
amelyik így kezdődik. Isten szívén megpihenve, forjon szívünk egybe hát. Énekeljük az első és második versét, mert utána fogadjátok Isten áldását. Végezetül, testvéreim, áldásmondás előtt Kovács Sándor versét hadd olvassam még föl, aminek az a címe, a templom csendje. Vasárnap van, hív a harang, nincs szívemben semmi harag, imakönyvem a kezemben, remény csillog két szememben. Vár rám az Isten háza, az ajtója ki van tárva, imára kulcsolom kezem, felét fordul tekintetem. Istenemhez szólok halkan, imát rebeg már az ajkam. Most az idő alig halad, a külvilág távol marad. Elhalkul a világ zaja, megszólal a szívem hangja. Amit dobog, azt én vallom, ezt a hangot csak én hallom. Ima könyvem a kezemben, nyugalom él a lelkemben, megnyugtat a templom csendje, olyan, mintha csodát tenne. És végezetül Istennek népe, fogadjátok Isten gazdag áldását. Az Atyának szeretete, Jézus Krisztus bűnbocsátó, üdvözítő kegyelme, és a Szentléleknek vigasztaló ereje legyen és maradjon mindnyájunkkal. Ámen. Áldás békesség.